Szeretettel üdvözlöm Önöket, Hargitai György vagyok, Mesterszakács, és ez itt az én alapszakácskönyvem elnevezésű YouTube csatornám. És hát sajnos mostanság olyan időket élünk, hogy újra jól jönnek a takarékos receptek, ezért is lehet az, hogy nagyon sokan kérték, mutassam be a töki pomposnak, azaz a langallónak, azaz a kenyérlángosnak az elkészítését. Úgyhogy most ez következik. Nos, a következő előkészületek történtek eddig. Én megfőztem héjában egy burgonyát, és azután szittán átpasszíroztam, ez egyébként értelemszerűen lehet krumpli nyomó is, ez itt 10 deka tisztán mérve, tehát így főve, áttörve mérve. Hozzátettem 45 deka kenyérlisztet, ami egyéb iránt lehet finomliszt és rétesliszt keveréke, vagy csak finomliszt is, de miután kenyérlángosról van szó, én azt hiszem a kenyérliszt használata kifejezetten praktikus. Teszek hozzá egy csapott kiskanyálnyi sót, körülbelül így, és annyi történt, hogy nagyjából 2 deci langyos vízben, 2,5-ben fölfuttattam 2 deka élesztőt, így ezt hozzá is teszem, és a maradék vízzel, tehát összesen 3,5 deci langyos vizet mértem ki, még nem adom hozzá az egészet, egyszerűen elkezdem összegyúrni ezt a tésztát, pontosabban bedagasztani. Még annyit, hogy az előző díszes felsorolásból, ugye, hogy milyen szép nevekkel illeti a magyar nyelv ezt a úgynevezett magyar pizzát, mert hogy így is nevezik a külföldiek, kimaradt a vakarék. Tehát még ez is ide tartozó kifejezés. Szerintem mehet hozzá a többi víz, és akkor elkezdhetjük összedolgozni. Ugye itt van benne ez a főtt burgonya. Én azt gondolom, hogy amelyik pompos receptben nincs benne ez a burgonya, tehát pusztán lisztből készül, akkor az sokkal jobban hajaz a pizzára, tehát a pizza tésztára. Tehát a krumpli az kell bele, én így vélem. Ilyenkor még teljesen ragacsos a tészta, jól látható. De ettől nem kell megijedni, mert ahogy dagasztjuk, el fog válni az edény falától, és tökéletes állaga lesz. Én annyit tettem, hogy a múltkori főzésből, a liba burgerből maradt nekem ugye kisütött liba zsírom. Én egy nagyon kevés, ilyenkor egy nagyon picit be zsírozom a kezem, és azzal kezdem dagasztani tovább, és ez segíteni fog abban, hogy gyönyörű tésztám legyen. Nos, maga a töki pomposnak a készítése, pontosabban ugye az egész töki pompos, az egy sikertörténet. Ugyanis maga az eredet, az a ködös múltba vész, bár hát azt feltételezik, hogy a török hódoltság alatt honosodott meg Magyarországon. És ezt a receptet, pontosabban ezt az ötletet, hogy töki pompos, illetve pompos, vagy kenyérlángos, ezt Sklenár Zsuzsa vette elő, hát olyan másfél évtizede, a Pest megyei tök településen ő hagyományőrzéssel foglalkozik, ugye innen is a töki pompos név, és elhatároztam, hogy ezt a tészta kenyeret kipróbálja a mesterségek ünnepén. És ez a vállalkozása annyira sikeresnek bizonyult, hogy ugye mára fesztiválokon szinte megkerülhetetlen az, hogy töki pompos legyen. Még egy nagyon picit belemártam a kezem ebbe a libazsírba. Egyébként ez majd akkor fog nekünk kelleni, és természetesen lehet ez más zsíradék is, amikor majd kinyújtottuk a tésztát, hiszen ezzel fogjuk vékonyan megkenni, és úgy fogjuk elősütni. Az lesz az első fázisunk. De lehet már is látni, hogy kifogástalan az állaga. Egy nagyon picit még azért dolgoznék vele. Ugye maga ez a dagasztásos folyamat. Annyi a lényeg, hogy letakarom, amikor ezzel így megvagyok, egy nagyon picit ugye olvasztott zsírral a tetejét csak azért kenem le, hogy ne száradjon ki. Így. És meleg helyen 50 percig fogom keleszteni, és azután folytköv. Eltelt 45 perc, nézzük mire jutottunk.
Tjú. A tészta csoda szépen megkelt, kiváló. Fél maréknyi, de nem is kell. Valamivel kevesebb, mint fél maréknyi risztet kiszórok a gyúrólapra, vagy a munkalapra. A tésztát éppen csak egy picikét így átdolgozom rajta, és már kezdhetem is nyújtani. A tésztát kizsírozott tepsibe tettem, megolajozom a kezemet, és ezzel gyakorlatilag ellapítgatom így a tésztát. Egy kicsit fölhúzom így a szélére is, a tepsi szélére is, mert ugye össze fog valamelyest húzódni, befelé fog húzódni. Jó? Miután olajjal úgyis le kéne kenni a tésztát, így praktikus, hogy ezzel a kézzel nyújtjuk, és akkor már kenni nem is nagyon kell. És még két gondolat magához a történethez, hiszen, mint meg annyi mást, ezt a receptet is a praktikum szülte. Ugye azért is vakarék a neve, legalábbis vakarék is lehet a neve, mert a teknőkben a kenyérdagasztás után megmaradt tészta darabokat kivakarták a teknőből, rádobáltak mindent, ami a kamrában kéznél volt. Ugye, tehát ezért van az, hogy libazsírt használunk, tejfölt használunk, sonkát vagy császárszalonnát használunk, vagy sima szalonnát, hagymát, és semmi egyebet. És így pillanatok alatt után megsütötték a kenyér mellett, és akkor délre az arató férfi embernek ott volt tulajdonképpen az ebéd, hiszen ott volt mondjuk a leves, és akkor mellé tudta enni ezt a kenyérlepényt, és hát ott volt a lepényleső gyermekeknek is, ugye milyen szép kifejezés, lepényleső. Nos, közben ellapítottam a tésztát, ezzel különösebbet nem kell csinálni. Választhatunk. Ha megszurkáljuk villával, akkor egyformább lesz a tészta. Ha azt szeretnénk, hogy ilyen jó fej kis hepehupás legyen, akkor viszont nem kell vele semmit csinálni, egyszerűen így, ahogy van, bedobjuk 200 fokos sütőbe, ha nem légkeveréses a sütő, akkor inkább 210-re, és sütjük mondjuk egy ilyen 9-10 percig, akkor fogjuk majd rátenni, ami rá való. Tehát elősütés következik. Én azt mondom, hogy legyen ilyen jó fej, hepehúpás inkább a felülete, úgyhogy nem szurkálom meg, megy a sütőbe. Pontosabban még mielőtt bedobom a sütőbe, aki vastagabb tésztával szeretné ezt a kenyérlángost tenni. Én nem azok közé tartozom, én azt szeretem, hogyha ilyen újnyinál nem lesz ez vastagabb ez a tészta, de aki magas kenyértésztát szeretne enni, annak összesen csak annyi a feladat, hogy a kisebb tepsiben lapítsa szét ugyanezt a mennyiségű tésztát. Amíg a tészta sül, ez itt körülbelül 3 deci, pontosabban ez egy 330 g-os tejfő volt, ebbe én teszek mondjuk egy fél kis kanálnyi sót, így megborsozom, mindjárt kerül bele egy 3 gerec pépesre zúzott fokhagyma, és ezzel fogom majd megkenni az elősütött tésztát. És mint általában megint eszembe jutott valami, nevezetesen, ha én 200 fokon szeretnék sütni, akkor a sütőt 220 fokra melegítem elő, ugyanis kinyitom a sütőt, beteszem a sütit, és mire becsukom újra a sütőajtót, nem tudok olyan gyors lenni, hogy ezek a háztartási sütők simán ne veszítsenek 15-20 fokot abból a hőmérsékletből, ami bennük van. Tehát 200 fokos sütőbe úgy tudjuk betenni tehát a tésztát, hogy 220 fokra melegítjük elő. Megtörtént az elősütés, jöhet rá a tejföl. Én az előbb elfelejtettem mondani, de értelemszerűen kemencében készül az eredeti változat, és ahogy az ember leszokott mondjuk a kenyérsütésről, úgy tűnt el ez a langalló, aztán ahogy néha otthon előkerül ugye az, hogy sütőben sütnek, úgy néhol visszajön, és akkor átállt ez az egész arra, hogy bent sütőben sütjük, de természetesen az eredeti változat az, amikor jó kis kemencés langalót tudunk enni. Az, hogy milyen vastagon kenjük meg, tejföllel egyéni ízlés dolga, én nagyon szeretem, de lehet, hogy mondjuk ide ez a 3 deci, vagy illetve 330 g, ez nem is kell mind,
de ezt a maradékot majd én jól bekebelezem. Körülbelül így. Nekem volt itt nagyon jó képű ilyen préselt, főtt, fontos, hogy főtt császárszalonnám, én abból szórok most rá. Ez egy ilyen 25 dekás darab volt, amit félcentis kockákra vágtam, hogy meg tudjon majd rendesen sülni. És amíg itt pakolászom a feltétet, fontosnak tartom elmondani, hogy tehát ugye megtiszteljük az olasz pizzát azzal, hogy csak paradicsomszósz, és akkor arra jönnek a különböző feltétek. Itt tiszteljük meg akkor a magyar receptet is azzal, hogy olyan feltétet teszünk rá, ami annak idején lehetett a Nagyi konyhájában. Tehát Nagyi kamrájában például. Tehát amikor feltétként a langalóra, nem is tudom, spenót kerül, meg lazac, meg sonka, meg kukorica, azok nagyon jó változatok, de azok a szememben pizzák, egytől egyig. Tehát, ha langalót készítünk, akkor a feltét minden esetben vöröshagyma, vagy lilahagyma, vagy az általam kedvelt fehérhagyma, azon kívül szalonna, valamiféle jóképű esetleg kolbász, és sajt, slusz. De lehet látni azért, ez így már nem kellemetlen, roppant gazdag, megy rá sajt, ez olyan 15 deka, de ugye erről mindenki elhiszi, hogy ezekkel valóban rendelkeztek ott vidéken, a kamrában. Jó, és már mehet is vissza a sütőbe, de ezt az utolsó, mondjuk 7-8 percet, ezt én a felső rácson teszem, tehát a felső rácson sütöm ezt az utolsó 7-8 percet rá. Elkészült tehát a töki pompos, várni kell vele egy olyan 10 percet, csak azután fogom recés pengéjű késsel felszeletelni. Érzésem szerint ezt mondjuk, hát elfelezem, és utána három nagy szeletre vágom, tehát így lesz 6. Szeretném mutatni önöknek, gyönyörűen megsült a tészta alja is, megpirult kellőképp. Természetesen ez kemencében még látványosabb, még szebb. És nézzük, milyen lett. Hát gyakorlatilag, ahogy terveztem, körülbelül kisúnyi vastag a tészta, és rajta mindenféle finomság. Akinek szimpatikus volt a töki pompos készítése, kérem nyomjon a videóra egy lájkot. Aki pedig eddig nem iratkozott fel a csatornámra, én azt javaslom, tegye meg, hiszen most már több mint 200 videóból válogathatnak. Köszönöm, hogy itt voltak, vigyázzanak magukra, mindenkinek nagyon jó egészséget kívánok!